Tehát ez a mod készülék, egyedi gyártású, hát alapjában véve bemutatom, hogy mire kell figyelni, meg a kezelés szinte lehet venni, mit tudom én, kezelési utasítás. Na most kezdjük avval, csinálunk egy akkumulátorcserét, ilyenkor nincs semmi más tennivaló, kiveszem az akkumulátorzáró részt, belehelyezem a frissen töltött akkumulátort. Tehát ez így az akkumulátorcsere megvan. Na most még mielőtt az akkumulátort kicserélem, további részleteket akarok megmutatni. Tehát a kazán alatt lévő középérinkező, ami rugós, középérinkező, tehát ebben sincsen különösebb tennivaló. Ennek a szerelhetősége úgy néz ki, hogy egyszerűen kitekerem az alsó részt, mivel hogy ebben van az úgynevezett elektromos dolog, ami egyforma feszültségen tartja nekem a kimeneti feszültséget, ami így néz ki. Tehát ez a kick. Na most ezt tovább lehet bontani, ennek a fejtségét. Ez úgy történik, hogy van két levegőző furat, egyszerűen fogom és kitekerem. Ez későbbiek folyamán azért jó, mert ugye hiába van részből a érinkező, de egy idő után ugye eloxidálódik, amit érdemes kontakttisztítóval megtisztítani. Ugye ez alatt helyezkedik a rugó. Hát most már ha egyszer ennyit elkezdtem, akkor most kiveszem. Tehát így néz ki a középső. Bocsánat. Tehát ez a középérinkező, ez a benne levő rugó, és ez egy záró csavar. Ha adott esetben rugó cserére szorul a készülék, akkor itt lehet végrehajtani, de mindig ellenőrizni kell a rugó feszességét. Tehát nem szabad nagyon erősnek lenni. Utána visszatekerem. Enyhén lazán meghúzom. Belehelyezem a kicket. Itt van egy kis érinkező pöcök, amit be kell nyomni. Tehát most a helyén van, de ilyenkor ebben az esetben a kick alatt található egy állító csavar, ezt visszalazítom. Visszahelyezem ezek a hézagoló gyűrűk, ezek igazság szerint nem... Tehát visszaraktam az elektromos részt. Utána enyhe csavarással ott beállítom a fenék érinkezőt. Nem szabad nagyon meghúzni, csak alapjában semmi más dolog nincs. Beteszem a frissen töltött akkumulátort. Ugye akkumulátornál is van, ami rövidebb, van, ami hosszabb. Ugye megnézem a érinkezést. Ennek a kifele meg a befele csavarásával tudom szabályozni a tűzgombnak a hosszát. Ha kijjebb tekerem, eleve hosszabb lesz, ha bejebb tekerem, tehát ez... És akkor mehet rá a kazán. Ez a legjobb kazán, amit idáig használtak. Most a kick körülbelül 6 watt teljesítményre van beszivárgva. Hatalmas. Ez dettó ugyanaz a készülék. Dettó ugyanaz.
Tető ugyanaz, az akkumulátorcsere szintén így történik. Csak ebben annyi különbséggel, mivel hogy azt a elektromos berendezést azt kölcsön kaptam, na most megmutatom ezt, hogy mi helyettesíti, hogy lehessen használni addig is. Ugyanúgy kitekerem a fejegységet. Kitekerem a fejegységet. És ebben van egy toldó, aminek a hossza megfelel a kicknek a hosszával. Itt is van az a csavar, amit az előbb beszéltünk, ezt is visszajelzésnél egy kicsit vissza kell lazítani. Ugye ugyanúgy ezt is ki lehet venni. Jaj. Ezt is ki lehet venni belőle. Tehát ugyanaz, tehát rugócserénél kitekerem, néha tisztítósprével megtisztítom a kontaktot. Enyhén meghúzom, visszahelyezem a adott esetben ezt, vagy ha a kick van, akkor a kicket. És enyhén hozzáállítom a középső csavart. Tehát nem kell nagyon húzni, mint a 12-es lenne, vagy mit tudom én. Enyhén meghúzom, ráhelyezem a kazán.